Na Hali, szenvedjünk egy kicsit. Sok hülyeséget próbáltam már meg karrierem során. Viszont most talán a legunalmasabbat sikerült kipróbálnom. A cím, amint látjátok, ugyanúgy unalmasnak hangzik. És bízzatok bennem, ez a videó is nagyon unalmas lesz. Na de, kitartó barátom. Kezdjünk is neki. Végig tudod-e vezetni a Forza Horizon 5 pályáját úgy, hogy betartod a szabályokat? Micsoda ötlet, tudom. Elég lesz a tapsásból, köszi. Na de a lényeg az, hogy végig próbálom szenvedni ezt a pályát úgy, hogy betartok minden közlekedési szabályt, amit csak lehet. Mivel Mexikóban vagyunk, így logikusan a mexikói közlekedési szabályokat kell követnem. Mivel ez a legelső ilyen videó, így azért előtte elmondom a bónusz szabályokat. Minden egyes velem egy úton lévő autót bele kell számít csak, amikor például előzni próbálok. Mivel online a játékosok átmennek rajtam probléma nélkül, így szólóban próbáltam meg ezt az egészet végigvinni. A pálya lényegében abból áll, mindennek a szélén végigmenni. Innen indulva megyek a körforgalomtól lefelé be a dzsungelbe, majd ott végig visszafel a hegyekbe, ott is végig mászkálok majd vissza le a sivatagon át vissza a házba. Irányt jelezni nem tudok, mivel nincsen a játékban, szóval max azt mondani tudom, ha valamerre akarok kanyarodni. Bónusz, hogy míg a térképet megnyithatom tájékozódásképp, de azért előtte ugye félreállok, a főmenühöz például nem nyúlhatok. Tesztelésnél ugyebár kiderült, hogy plusz 10 km/h kell engedjek magamnak, különben ez a videó most körülbelül 4 óra hosszú lenne. Szóval ha a tábla 40-et jelez, én max 50-nel mehetek, ha túlépem, game over. Kezdjünk is neki. Először is egy jágányt kellett válasszak. A szabályok miatt például egy ilyen szuperautó teljesen ki lett zárva, mivel a 300-at hamarabb eléri, mint mikor Fatel lelép tejet, mert látta, hogy már megint fölriket nézek a budiban. Szóval ezt a Toyota Arctic Cruise-et választottam. Mivel a Forzában csak versenyautók, meg 0-ra 100-ra szinte instant felgyorsuló szörnyetekek vannak, így ez hasonlított a legjobban egy normál minimál béres használt 20 éves autó teljesítményéhez. Ha egy kicsit is feldől a talaj felfele, nemhogy a 100-at nem éri el, de néha a 60-at nem tudja kiköhögni szerencsétlen. Szóval, miután megittam a kötelező kávémat, mert ugye vezetés előtt nem iszunk alkoholt, hiába is akartam legalább vagy 3 sört meginni előtte, megindultam. Oké, most jön az, hogy elkezdhetek félni. Csak úgy megjegyzésképp, ezt a pályát végig lehet szaladni kb. 15-20 perc alatt, ha nem sietsz. Ha úgy mész, ahogyan én most, akkor ez kb. 1 vagy akár 2 óra is lehet, ha éppen jó a forgalom. Ha szar, akkor ez akár 3-5 óra is lehet. Szóval mentálisan fel kellett készüljek rendesen. Szóval az első út szakaszunk, vagy első állomásunk a körforgalom. Ez nagyon sok időbe fog majd telni. Faszom, lejtős út. Volt mitől félnem bőven, mivel ha csak egyel is túlépem itt a 80-at, akkor vége, kezdhetem előről. Szerintem, amíg ez így megy, nem tudom, meséljek valamit, vagy... Mert ez iszonyat unalmas lesz. Szerintem az egész videó unalmas lesz. Amúgy csoda, hogy még nem találkoztam, vagy lehet már találkoztam, csak nem vettem észre ezekkel a drivatárokkal, vagy hogy az anyámba hívják őket. Remélem nem okoznak olyan hatalmas galibát, mint azok ott előttem. Nyugi Dániel, nagyon is fognak. Akkor itt egy jobbrát nyomok. Az első pár kilométer simán lement, nem voltak akadályok. A dzsungel egy része is egész meglepően stresszmentesen folyt le, amíg nem találkoztam ezzel a faszopóval. Barátom, én azt értem, hogy neked nem kell sietni, de én szeretnék ezzel a fossal minél hamarabb végezni. Az igen, vágd tönkre az utat, úgy van barátom. Na igen, most átváltoztak ugye ilyen átlátszóvá az összes NPC-k. Ilyenkor ez ugye speed zone-ba mentem bele, de nem ignorálhatom őket. Egyáltalán nem. Hiába vagyok benne speed zone-ba és eredetileg átmennék rajtuk, de akkor is gyakorlatilag itt vannak, szóval nem csalunk. Pedig jó lenne. És most miért félkezel, barátom? Őzet láttál? De fostál. Vissza kellett tegyem 2-esbe, bazd meg. Emiatt a hülye geci miatt. Komolyan mondom.
Na merre mész, barátom? Én ugye megyek tovább egyenesen. Hí! Az koccant. Jól vagy, barátom? Rendben van. Ő rendben van. Nézd meg. Padlógázon vagyok. 4-es padlógáz. És nem gyorsul. Ez azért eléggé elszomorító. Vissza kellett tegyem 3-asba, hogy 60-on tudjak gyorsulni. Mert nem veszi be 4-esen ezt az emelkedőt. Jaj, Toyota. Na, elkezdtünk a Heathoz. Itt állítólag felgyorsulhatok majd nyugodtan 100-ra. Ugye 100-as az autópálya sebesség. Oh. Gyerünk! Hát ez nagyon jól esett. Lehet, hogy ez nektek nem jelent sokat, de én már lassan fél órája megyek ilyen lassan. Szóval tényleg hatalmas felüdülés volt ez, hogy végre többel mehettem, mint 70. Wow! Barátom! Hú! Ez nagyon közel volt. Ez nagyon közel volt. Meg kell mondjam, egy kicsit befostam. Oké, az a barátunk elakadt. Nem néztél tükörbe! Nem nézted meg a jobb tükröt! Hiába látod visszapillantóból, senki sincsen ott. Szabálytalan vagy. Ebben nincsen motorfék, uraim. Ebben nincs. Jó kis pil. Gyerünk, testvér. Valahol félreállok. Megnézem, hol tartunk. Ugye a menüt nem nyithatom meg, de a térképet igen. Úgyhogy valahol félreállok, ahol lehetséges. És lehetőleg nem privát telek, amire majd le fogok parkolni. Úgyhogy majd valami olyasmi fajta helyre kéne leparkolni, ami... Tehát arra kitalált parkolóhely. Vagy várakozóhely. Igen, jól láttátok. Egy 40-es táblánál éppen most hajtok át 70-nel, tök vígan, mert én hülye, nem veszem észre azt a kibaszott faszom Nem mondod. Meddig jutottam? Round 2. Ez a próbálkozásom nem tartott sokáig. Az intróban láthattátok, hogy jött velem szembe valaki, és ezzel nem tudtam mit tenni, így hát neki mentem sajnos, és hát ez a próbálkozás elég hamar véget ért. Homokvihar. Van ilyen a játékban? Mi a fasz? Hogy ott rohadjál kettét. Kezdhetjük előről. Tudod mit? Nem. Most nem. Most ilyet nem csinálunk. Majd később. Szépen. Majd amikor olyan lelkiállapotban vagyunk, hogy majd folytatom. Ez most nem. Ez nem. Másnap új úterővel kezdtem neki végül a harmadik próbálkozásomnak. Nem bír fölmenni ezen a lejtőn. Barátom, az úgy nincsen meg neked, hogy ez 70-es zóna? Fékez. Jussunk ki záróvonalból, barátom. Úgy ott hagylak. Faszt kieszitek. Na, elértünk. Végre. Avagy... Hol vagyunk most, várjál?
Ja, tudom, hol vagyunk. Jó, jó, jó. A... Barátom! Index nincs. Faszomat ebbe a paliba. Nem baj, legalább végre megszabadultunk tőle. Itt valami történt. Nézzük csak a táblákat, úgyis top táblánk van. Akkor... egyenesen, igaz? Jól vagytok? Nem sérült meg szerintem senki, szóval. Itt szerintem valahol felrállok és megnézem a térképet. Itt. Be is megyek. Ja, ez eléggé parkolóhelynek tűnik. Tehát itt ugye tovább mentünk egyenesen. Erre kell menni tovább. Tehát itt tovább kell menni tovább egyenesen. Csatlakozni ez az úthoz, itt tovább menni majd jobbra, és majd mikor elérjünk egy 4-es kereszteződés kell majd jobbra fordulni a vonathoz. Oké, tisztában vagyunk mindennel. Oké. Induljunk. Úgy milyen érdekes, gyerekek, hogy ugye ezeken a területeken egy átlagjátékos csak úgy átsuhan. Nem érdekli, hogy mi van itt. Én most így elkezdem így nézelődni, nézni a tájat. Egész érdekes. Látja, még villogni se tudok nekik. Hogy menjen. 70-es út. 70-nel kéne itt menni. Még villogni se tudok. Na itt jobbra. De akkor teszünk egy jobbost. És szabadság. Ott jön. Csú-csú. És ilyenkor kezdtem el realizálni, hogy mindjárt vége. Majdnem 1 órája utazok. Meg annyi kín és utálat, meg az a gyűlölet után, amit érzek ezek után, az NPC-k után. Végre itt vagyunk a hegyekben, és mindjárt vége. Mindjárt készen vagyunk ezzel az egésszel. Menjél, barátom! Miért fékezel le? Nincsen semmi az úton. Nincs is tábla, hogy fékezzen le. Vagy lassítson, vagy valami. És lefékez. Komolyan mondom. Nézd meg! Barátom! Ezt be tudnád venni 70-nel is. De nem, baszki, nem. Nem. Nem, neki nem kell ezt. No. Egészségemre. Jaj. Jaj. Kiköptem a tüdőmet. Bágol a vonat. Jól meg van csinálva ez a játék. Barátom. Fékezzél. Jó van. Értem. Jól van. Úgy van, barátom. Úgy van. És utána meg gyorsuljál föl. Úgy. Ez a Pali nagyon szeretem büntető fékezni.
tudjam meg kielőzni. Amúgy az megvan, hogy végig záróvonal van ezen az útszakaszon? Meg nagyjából a pálya 80%-án át? Csak mondanom kellett? Nem. Csak szimplán nem tölt be a záróvonal. Ez kellemes. Jó van, azért nem megyek rá ennyire, mi van, hogyha megint elkezd büntetőzni. Külön hely van a pokolban az ilyen embereknek. Ezt a faszt most jobban gyűlölöm, mint bárki mást ebben a játékban most jelenleg. A legrosszabb ellenségemnek nem kívánom, hogy egy ilyen emberre kerüljön egy úton. Várjál! Végre! Szabadság! Vagy egy fél órát tökölhettem ezzel a palival. Talán. Oké, ott félreállhattam volna, de majd legközelebbi lehetőségnél megnézem a térképet, hogy egyáltalán jó-e az, amilyen irányba most mentem. Hát igen, egy idő után már kezdtem elveszíteni az érzékemet arra, hogy egyáltalán hol vagyok. Nagyon-nagyon nagy szükségem lett volna a térképre, de egyszerűen mindig elfelejtettem, hogy valahol meg kéne már végre állni, megnézni a térképet. Így már egy idő után elkezdtem félni, hogy végig a rossz irányba megyek, és lehet, hogy teszek egy hatalmas nagy kört, ezzel pedig még jobban frusztrálva magamat. Nagyon-nagyon ideges voltam most már. Oké. Akkor itt szerintem megyek én is jobbra. Nem jön senki. Hú, állja. Megint majdnem hűvös lett. Te is csinálod? Te is csinálod azt a hülyeséget? Fú, bazd meg. Nem előzlek ki, mert nem akarok 100-zal menni. Akkor kielőzlek. Mert most jó tempóban haladunk, mert mind a ketten 70-nel megyünk. Szóval, de idegesítő, hogy egyszer csak megáll az út közepén. Mert ő most ezt úgy gondolja. Hála jó Istennek! Most hát tényleg félre kéne állni valahol. Ahol lehetséges. Most már kezdek mérges lenni. És te most, barátom, elmehetek melletted? Úgy, nem mehetek. És végül pedig, meg annyi fájdalom után elérkeztünk az utolsó ponthoz, a sivataghoz. Nem bír fölmenni! A dombon a píl! Szerencsétlen flótás. Ilyenkor tudom igazán sajnálni. Mi az a hang? Mi volt ez? Mi volt ez? Hallottátok? Mi volt ez a hang? Na mindegy. Ma komolyan, abba lehet hagyni. Úgy, bassz meg! És végül befordultam az utcába,
ahol a ház található. Ah. Még mindig olyan jó érzés, mikor végre hazaérkezel. Ah. Vége van. Azt a mindenit! Végigmentem az egészen. Gondolom, nagyon sokan most kíváncsiak vagytok a végső időre. 1 óra, 32 perc, 15 másodperc volt a vége. És most, hogy már letudtuk ezt, csak úgy kíváncsiságból, mennyivel bír menni ez az autó? Nos hát ennyi volt akkor nagyjából az a videó, köszönjük szépen, hogy végignézted. Ha tetszett, ugye lájkolj, meg hogyha esetleg úgy érzed, akkor iratkozz föl, meg ilyenek, tudod, hogy van ez. És akkor talán egyszer majd Fater visszajön a tejjel. Na mindegy, addig is élvezd, hogy ez a fos tömeg hogyan gyorsul föl maximum sebességére valami 70 másodperc után. Na csá!